ebben a videóban reload rankedezni fogunk Zero Buildbe, és az a lényeg, hogy csak zöld fegyvereket használhatok. Hogyha meghalok, és ugye újraéledek, akkor a szürke fegyverre csak damage-elni szabad, és ölni viszont csak zöld fegyverekkel. Ott egy... Jaj, ez egy Troy Horse. Jaj, ez Hé! Ja. Hát én beugrok ide Lazy... Vagy nem, de Lazy Lakes-be. Lazy Labs-ba. Ide erre a kis hágra, és itt fogok campelni. Vagy hát igazából nem campelek. És már is itt zöld fegyver, ami jó az Zero Buildbe. És ennek is már van fegyvere, és már 2-t is misszelek. Úristen, de rossz vagyok! Jézusom, emberek! Hát ezt nem gondoltam volna. De tehát ezzel a szürke fegyverrel csak damage-elni szabad. Semmi más csinálom, csak damage-elnem. Ami igazából elég rossz. Aha, mert ott egy player, és ki tudja, hogy mikor nem ugrik rá. Jaj, bocsánat emberek a tüsszögésért. Nem. Jó, ez egy Zero Build rad. Nem glide-ol. Már. Csak kérlek, hogy itt ne legyen. Jó. Igen, ez is zöld. Alig van bele ammon. Csodás. Ja, építeni akartam. Átmegyünk Lazy Labs-be. Ne! Hátrahagytak. Zöld fegyó! Aha, zöld fegyó. Ja, és bármilyen rotatár, meg ilyesmi, tehát charge jöhet velem, csak a fegyvernek kell zöldnek lenni. Ja. Na már beszélni is. Ó, egy taktikál! Ez nagyon jó. A taktikárnak most elhagyom úgy. És szerintem én ide bekempelek. És ez mi volt, srácok, ez mi? Srácok, ez elég nagy baj, hogy ránk lőttek. Innen is tudják, hogy mi elég rossz fegyverekkel fogunk jönni. Ami hatalmas nagy probléma. Látom, már azt is kilútolták. Hát, Jézusom! Hát mi ez az Zero Build, gyerekek? Aha, ránk jöttek. Csodás. Marquello. Jaj, ne! Itt van még egy. Azt, amilyen aimom volt. Egy gond van. Az a poli még mindig ott van. Te miért izélsz engem? Miért követsz ilyen nagysággal? Aha, ott van! Ne! Ki vagyok én neked, Pali? Ki vagyok én? Valami istenség vagyok, hogy ennyire... Ah! De jé, amúgy! Ott vannak
zöld fegyók. 600 milliószor meg vagyok ölve, mert érted? Másoknak sokkal jobb fegyverük van, mint nekem nyilván. Hát de ez van. Ez egy shield. Ezt ide ledobom. Hát, sajnos 0 killem van, de nem baj. Inkább legyen 0 killem és próbáljam megnyerni. Igazából az a lényeg, hogy a top 10-be legyek benn, és úgy tudjak. Hát, ha a top 10-et végigviszem, akkor az már úgymond win. Ha a top 10-be bejutok, az már úgymond win. Mert hát elég nehéz ilyen profik ellen játszani. Például ott is van egy. Az a baj, hogy 3 shotgunomon van, ami nem a legjobb. Ne! Ugorjál, ugorjál. Oké, 48. Csak ez az egy damage. Ott van. Ne. Srácok, én félek. Emberünk csal. Hát az emberünk azt szerintem csal. Aha. Nagyba snipe-olnak is. Azt a... Haló? Jó. Nem, már ott van a kör. Hányat kittem? Egy. Aha. Pump. Nem kell nekünk. És elindult a kör. Nem áll. Jönnöd kell velem. Azt az egy chestet, egy DPS. Jó. És most nyitok belőle lilát. Miért nem máskor jön az a lila? Oké. Ha ezt le tudom esetleg top 2-zni vagy vinálni, az hatalmas nagy GG lenne. Tehát sajnos szerintem amúgy nem lesz meg. Abba a házikóba bemegyek, abba a házikóba. Nem megyek be, mert ott... Jaj, jön a kör. Itt egy pali. Ez hatalmas nagy hiba volt, srácok, ez hatalmas nagy hiba volt.
Rajtam keresztül kell átjönniük. Nem már. Jó, nem vettek észre? Szerintem. Ott hol találok bokrot? Ott onnan jöttek. Kiment. Fölöttem van a csávó. Takarodj innen. Baszki! Bakker. Ne, srácok! Nem baj, meg lett a top 10. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett a videó, iratkozzatok és lájkoljátok. Na, sziasztok!